Nemrég a Rétsági laktanyára látogattunk el, amely különösen közel áll a szívemhez, mivel a papám itt volt katona. Közösen készítettük el ezeket a felvételeket, miközben a papám rengeteg emléket idézett fel. A laktanya a Nógrád megyei Rétség városában található, és gazdag történelmi múlttal rendelkezik. 1930-as évek végén épült, és a II. Világháború során is fontos szerepet játszott. A háború alatt különféle katonai egységeknek adott otthont, beleértve a gyalogosokat és a tüzérséget is. Apám mesélt arról, hogy az egyik épületben volt a szállása, és ahogy sétáltunk a laktanya területén, rengeteg emlék jutott eszébe. Különféle történeteket osztott meg az akkori dolgokról, és az épületek között járva újra felidézte azokat a napokat, amikor itt szolgált. A laktanya területén számos épület található, amelyek közül több ma már elhagyatott állapotban van. Az egykori virágzó katonai komplexum épületei közé tartoznak a kaszárnyak, a raktárak, a tiszti étkezde és a különféle kiképző létesítmények. A parancsnoki épület még ma is áll, emlékeztetve a múlt dicsőséges napjaira. A hidegháború idején a laktanya szerepe tovább nőtt, és a szovjet csapatok kivonulásáig jelentős katonai bázisként működött. Az 1990-es években a rendszerváltás után a laktanya elvesztette katonai jelentőségét, és fokozatosan elhagyatottá vált. Az elmúlt években többször felmerült a laktanya újrahasznosításának kérdése. Voltak tervek a terület ipari célú felhasználására, de eddig konkrét megvalósítás nem történt. Az épületek állapota folyamatosan romlik, és a terület egyre inkább a természet erőinek van kitéve. Számomra ez a hely mindig is különleges marad, mivel a papám emlékei által közelebb kerülhettem hozzá és a fiatal korához.